Na sziasztok, én Dominik vagyok, és akkor megnézzük a mai replayünket, amit én hajtottam végre. Live Oaks, nem tudom, hogy kell mondani, pályán, normál csatamódban, tier 7-ben is E25-tel, ugye? És akkor nézzük is. Elég szép lett a vége, és igazából itt majd meglátszik, hogy a tanknak a tűzgyorsaságát hogyan kell kihasználni az E25-nek tulajdonképpen. Felállunk szokásos TD pozícióba. Az E25-t nem tudom miért lőttem, nem kérdezzétek. Igen, itt az elején nagyon-nagyon laggoltam, nagyon nagy szinten. Úgyhogy itt tényleg mindent megpróbáltam, hogy hát ha valami összejön. És itt nagyon laggolt, úgyhogy az itt azért megy sok mellé még fölösleges lövés. Ez nem tudom, hogy hova esett le. De hát mindegy, tudja a végé persze. Akkor a VK, nézzük azt ott, azt hiszem majd tudom lőni. Az is oda tök fölösleges volt. Na és most itt nézem, hogy már nem laggol-e. Na és akkor mostantól már jó a lagmentes a játék. Nézzük akkor. Kidom a VK elő a házat, teljesen megérte egyébként ennyit elpazarolni rá, ugyanis szétkapom, tehát nagyon-nagyon erőnyös a tűzgyorsasága ennek a tanknak. És ezt egy más ágyúval, mondjuk teszem azt egy Jagdtigris 8,8 ágyúval nem bírtam volna megtenni, az 6 másodpercenként tölt körülbelül, és azzal addigra már visszaért volna, tehát 12 másodperc alatt azért visszaér, de így, hogy összeadódik ez a pár 2,5-ös töltés, így nem 12, és olyan annyit sebez, mint egy GT. Nézzük, itt is elég merész voltam, hogy rámegyek így utólag megnézve. De előbb az emmum gyorsan meglőttem, és ez már leadtam, hogy menjünk, mert a Nashorn meglőtt. Az elején ugye nem tűnik jónak, de végül is aztán elég jó. Ugye 2 kill, 1000 sebzés. Ott jön a Nashorn, ugye kamót kihasználva, tűz és minden. És ugye azt ugye lelopták. Ugye itt jön az ARL, most veszem csak észre, semmi baj, nem bír ránk lőni. Ellőtte magát, úgyhogy megyünk a T-150-re és a Type-ra. Ugye amit a Type-ot egy lövéssel tudjuk, ha szerencsénk van. Nézzük. Nem lövöm el magam, és most lövök. T-150. Elkapkodott volt. Így is mindegy, meg lesz igazából. Még egy lövés. A 3 HP megvan, és ugye fordulunk az ARL-ra, illetve már a Stug is itt van érkezik. Nem tudom, az is mit gondolt, egyet belépő, utána ő is szépen elhalálozik. Közben az ARL-t kiszedte a Cromwell, illetve a VK. Úgy megyünk vissza a bázishoz, hisz arra felé lesznek a tankok. Nézzük, mit bírunk ebből kihozni. Ugye 5 kill, 1600 damage. Előre nem valami nagy szám. És egyébként a végén se lesz nagy szám. Igazából majd meglátjátok, amiért ez különlegesebb. Nézzük, ott a VK és a T-34, ugye innen kiválóan kibírjuk használni a kamónkat, illetve ezt a dombot. Úgyhogy meglátom a Leopardot. De a láncot lőttem neki, ott szerencsére egy lövéssel tudtam, mert addigra már leszették a HP-t. Jó, maradt ugye 422 HP. Valahol ugye még ott van az a VK 28.01 is. Megvan a 6. kill ezzel együtt a Top Gun. Ott az a VK, ott van, ott is van. Ugye az igazából egy lövésből simán kiszedhetne. És azt hiszem, hogy itt megint elkezdtem laggolni. És ennyire ideges voltam, hogy már nem érdekelt, hogy most meghalok, vagy nem halok meg. Azt hiszem, hogy úgy döntök, hogy rámegyek izomból a VK-ra. És igen.
próbálok közben T-34-től fedezékbe maradni. A belőle egyedül szerencsére csak 100-at sebez. Meg is van a 7. kill. Nézzük, T-34-1. Még nem figyel ide, egyet még belebírunk lőni. És gyors vissza. Maradt 159 HP-ja és... Boom. És ugye ennél a pontnál megvan a 8. kill. 2503 damage. És végül is itt van a vége, tehát én játszom nektek tovább. De hát ennyi, tehát egy Redley Waters, ugye, illetve még jó pár egyéb medál. Ugye végül is nem volt ez olyan rossz csata, de nem is mondhatják kitűnőnek. Tankászt ugye nem kaptam rá, azért én erre megadtam volna talán. Első osztály viszont meglett, úgyhogy annak is örültem. És legalább egy jó kis pénzösszeget is sikerült vele bezsebelnem. Úgyhogy jó csata volt összességében. Ja, amelyik tankra rálőttem, így most nézőtet, azt kiszedtem. Végül is 19 szövés. Nem lett rossz. Köszönöm a figyelmet, én Dominik voltam, sziasztok! Smoke weed every day. Smoke weed every day.